Na hello, gyere nyugodtan, Tomi, tudunk forgatni. Annyi, hogy szól egy riasztó, de szerintem csak befejezi mindjárt. Hát mondom, észreveszi a tulaj előbb-utóbb, hogy vonyít, úgyhogy legkésőbb délbe el tudjuk kezdeni. Csá-csá! Egy jól összehangolt felszerelés egyik legfontosabb eleme a megfelelően megválasztott főzsinór. Éppen ezért érhető el a kínálatunkban számos modell, ugyanis majdnem minden technikához más és más előnyökkel rendelkező főzsinór ajánlott. A palettánkon az egyik legnépszerűbb a Fader horgászathoz optimalizált változat, mely 2025-től megújult, és immár Max Fader Mainline néven érhető el a kínálatunkban. A céltudatos féderhorgászok legújabb generációjához igazodó zsinórcsaládunk a legmodernebb gyártás technológiával rendelkezik, amelynek eredményeképpen olyan zsinórt tartatunk a kezünkben, amely kis nyúlással rendelkezik, nagyon jó kopásállóságú, valamint jól süllyed. Különösen nagy hangsúlyt fektettünk arra, hogy ezeknek a zsinóroknak jó legyen a csomótűrő képessége, ugyanis nagyon fontos az féderezésnél, hogy a felszerelésünk és a végszerelékünk leggyengébb része is megbízható legyen. Ezen kívül UV-álló a zsinór, ami azért fontos, mert nyáron a magas ultraviola sugárzás akár néhány nap horgászat alatt is ki tudja csinálni az erre nem megfelelően felkészített horgászsinort. Mint azt látható, többféle színváltozatban érhető el ez a zsinórcsalád a kínálatban, ami azért fontos, mert így mindenki megválaszthatja azt, ami neki a legjobban tetszik. Ezen kívül tudja a felszerelését és a végszerelékét is ahhoz igazítani, hogy éppen milyen technikára és milyen horgászatra van szükség. 5 különböző színváltozat érhető el a kínálatban. A Crystal az ilyen víztiszta színű, a Purple az lila, a Blue értelemszerűen az kék, a Black az fekete, és végül a Red az piros színű zsinór. Mindegyik spoolin 300 méter főzsinór található, és a legnépszerűbb féderes méretek kerültek bele a szortimentbe, tehát ezek a zsinórok léteznek 0,20, 0,22, 0,25 és 0,30 század milliméteres változatokban. A Black és a Crystal változatok ideális választást jelenthetnek akkor, hogyha nem szeretnénk, vagy nem kell nagy távolságra horgászni, és nem kell ugye dobóelőkét használnunk. Ezek diszkrét felkínálást biztosítanak, sőt a Crystal változatból mondjuk egy 30-as méret akár dobóelőkeként is funkcionálhat. A Red és a Purple változatok azok távoli horgászatnál jöhetnek szóba, amikor használunk dobóelőkét, így az élénk főzsinór nem zavarja a horgászatunkat, viszont nagy segítség abban, hogy lássuk, hogy merrefelé megy a halunk, merrefelé mozdul, akár világosban, akár sötétben is. Ezek a zsinórok garantáltan jól láthatók, főleg a zavaros víz háttérrel. Szándékosan a végére hagytam a kék változatot, amely egyaránt jó választás lehet zavaros vízben, esetleg tiszta vízben, de lehet ezt használni akár távoli horgászathoz, amikor dobóelőkével használjuk, de akár közelebbi horgászathoz dobóelőke nélkül is megállja a helyét, ugyanis egyáltalán nem feltűnő ez a színe, de zavaros víz háttér,
mellett nagyon jól látható vele, hogy hol jár éppen a halunk. Nekem ez a személyes kedvencem. De persze, ezek csak az én meglátásaim a színes zsinórokkal kapcsolatban. Igazából ezek felhasználásának csak a képzelet szab határt. Vannak, akik esztétikai szempontból választanak főzsinort, és olyanok is vannak, akiknek a funkcionalitás a prioritás. Mindenki úgy választja meg, ahogy szeretné a főzsinórját, ami viszont egyezik minden egyes színes főzsinórunkban, az az, hogy a doboz hátulján megtalálhatóak fontos információk a zsinórról, valamint itt megtalálhatóak a szakító, szilárdsági mutatók, valamint egy kötést segítő ábrasorozat. ...2025-től nem csak a féderes főzsinórjaink, hanem a népszerű fonott dobelőke és fonott horogelőke családunk is megújul. Az új Haldorado Max Brax Longcast Shock Leadernek két nagyon fontos feladata van. Az egyik az, hogy a dobásnál felmerülő rendkívüli erőt elnyelje, ezáltal messzire tudjuk bejutatni a végszelékünket. A másik pedig, hogy a hihetetlen jó kopásállósági tulajdonságainak köszönhetően megóvja magát a végszelékünk utolsó pár méterét attól, hogy a mederben lévő egyenetlenségek vagy tereptárgyak azt úgymond megkínozzák, és ott elszakadhasson. A zsinór a modern 8 szálas szövési technológiával készült, így aztán rendkívül strapabíró. Zéró nyúlási tulajdonsága van, ami nagyon fontos akkor, amikor nagyot szeretnénk dobni, és ennek a segítségével így el tudjuk érni az extra dobótávolságokat. A doboz hátoldalán megtalálhatók fontos információk, mint a szakító szilárdsági mutató, valamint egy ábra arról a kötésről, amelyel érdemes ezt rögzíteni a főzsinórral. 3 különböző méretben érhető el a kínálatban: 0,16 mm, 0,18 mm és 0,20 mm. A másik megújuló fonott zsinór családunk az a Max Brax Super Soft Hookline, amely egy zöld színű horogelőke zsinór, színe beleolvad a mederfenékbe, ráadásul rendkívül jól merül, így aztán a halak számára szinte észrevehetetlen a kosár közelében. Bivajerős, mégis vékony, és nagyon széles méretválasztékban érhető el, ugyanis 0,4 mm vastagságútól egészen a 0,20 mm vastagságúig bezárólag található méret a kínálatban. A vékonyabbakat a lehellet finom horgászatokhoz, vagy esetleg hajszálelőkekötéshez érdemes választani, míg a vastagabb modellekkel akár busázó is lehet indulni. Széles választéknak köszönhetően tulajdonképpen bármilyen horgászmódszerhez lehet összeállítani olyan harmonikus felszerelést és végszeléket, amely garantáltan bírja a legnagyobb megterheléseket is.